Köszöntöm a Zemplén Televízió nézőit, és megkülönböztetett tisztelettel köszöntöm a stúdióban Váberer György urat, a Tokaj-Zemplén fejlesztésért felelős kormánybiztost. Jó estét kívánok! Én is köszöntöm a nézőket. Adódik a kérdés, hogy lassan eltelt egy év abból az időszakból, amelyet ennek a 150 milliárdos keretnek a felhasználására kitűztek. Mennyire elégedett eddig a háttérmunkával, hiszen a nézők azért még nem feltétlenül látják azokat a konkrét eredményeket, amelyek majd ezután jönnek? Pontosan 10 hónap telt el a kormány döntés óta, és elkezdődtek azok a munkák, amik ugye a kivitelezés elkezdéséhez szükségesek. Tehát nagyon sok tervezési munka, engedélyezési, közbeszerzési munka. De a mai nap a legjobb példa arra, ugye a bortemplomnak, ugye, hogy elindítjuk a kivitelezését, hogy ezek a munkák ezek most kezdenek beérni. Tehát a bortemplomnak a felújítása, az benne van az első 10 projektünkben, de egyébként 92 projektet viszünk, és 92 projekten dolgozik a csapat, és nem csak a Tokaj Nonprofit Kft. Dolgozói, hanem az önkormányzatok, a vállalkozók, tehát azt gondolom, hogy nagyon-nagyon sok ember. Tehát így 10 hónap után indulnak el ezek, amik majd látszódnak az emberek számára is. Kormánybiztos úr gondolta volna, hogy nehéz vagy egyszerű lesz ez a feladat, egy ekkora összekoordinálása és ennyi településnek a kívánságát sorra venni? Hát azon nem szoktam gondolkodni, hogy nehéz vagy nem nehéz, mert ha nehéznek találná az ember, akkor nem vállalná el. El kell vállalni, a kihívás az nagyon szép, tehát ezt én szívesen csinálom, ez a szülőföldem, amúgy is kötődök ide, tehát mai napig is visszajárunk a környékre, és hogyha ezzel én hozzá tudok járulni ahhoz, hogy a térség fejlesztésében látványos dolgokat lehessen elérni, akkor az nekem egy sikerélmény lesz. És ugye hát a saját példámat látom, hogy én körülbelül 50 éve mentem el a környékről, és azok az osztálytársaim, akikkel együtt tanultam, azoknak a nagy része elment. És ez a folyamat, ez ugye 50 éve zajlódik. Tehát, hogyha ezen a folyamaton valamilyen szinten de tudunk lassítani, vagy megfordítani, vagy esetleg visszahozni fiatalokat, hát ennek a projektnek az lenne tulajdonképpen a legnagyobb sikere. Nyilván azt szokták mondani, hogy nincs az a pénz, amit fejlesztésekre ne lehetne elkölteni. Mégis véleménye szerint ez a 150 milliárd úgy összességében mi mindenre lesz elegendő? Tud nagyot lendíteni ezen a térségen? Ha az igényeket néznénk, akkor nyilván többet is el lehetne költeni. De én 45 polgármesterrel tárgyaltam, és megpróbáltunk egy olyan csomagot letenni az asztalra, ami az itt élő embereknek az érdekét maximálisan szolgálja. Én nem hiszem, hogy az utóbbi 100 évben volt egy ilyen 150 milliárdos csomag, ami egy ilyen pici régiónak a fejlesztésére. Tehát nem, hogy hiszem, hanem tudom is, hogy ez a 150 milliárd, ez egy olyan nagyságrend, amivel egy meghatározó változást lehet majd elérni a térségben. Hol tart most maga a program? Mi az, ami a háttérben zajlik? Mi az, amit nézők, mi itt élők még nem látunk? Nyilván ezeket a tervezési, engedélyezési dolgokat, ezek nem látványos dolgok, tehát ezeket hívjuk mi egy ilyen előkészítési szakasznak. Most kerülnek, mint a mai átadás, vagy a mai munkakezdés is, most kerülnek majd megindításra ezek a munkák, úgyhogy szerintem többször fogunk találkozni, mert azt gondolom, hogy lesznek olyan például a közútnak a fejlesztését szeretnénk még itt az ősszel elindítani, és a közút fejlesztése, ez az Zempléni Tokaji régióban, ez egy 300 kilométeres úthálózat. Ez az úthálózat azt gondolom, hogy nagyon-nagyon rossz állapotban van. Tehát, hogyha ennek a fejlesztésére ebben az évben egy olyan 18 milliárd forint van elkülönítve. Tehát ha ez megvalósul, akkor ezt az emberek egy fél éven belül ennek a hasznát fogják látni és fogják érezni. Mert hogy a turizmus alapvető feltétele az úthálózat. Ez egy alapvető feltétele, hogy és ráadásul ugye csatlakozik egy, mert ugye Miskolc és Kassa között is épül egy autópálya, tehát úgy
Szerencsés Miskolc között lesz egy négysávos út, és onnan pedig a 37-es útnak a felújítása is megkezdődik. Tehát gyakorlatilag úgy mondanám, hogy úgy jobban bekerül a Tokaj-Zemplén térség a vérkeringésébe, az ország vérkeringésébe, de nem csak az országéba, mert ez a kassai összekötetés is a szlovákokat, a lengyeleket sokkal közelebb hozza majd ez a régióhoz. Hogy legyek egy kicsit lokálpatrióta, ha már ön is utalt erre. Sátoraljaújhely mi mindennel gazdagodhat az elkövetkezendő időszakban, már utalt a bortemplomra, de nyilván itt további fejlesztések is lesznek. Hát ami az egyik legszebb része szerintem, hogy ugye egy gyönyörű főtér van Sátoraljaújhelyen, és nagyon sok műemlék jellegű épület van, ami szintén egy ilyen elhanyagolt állapotban vannak. Benne van ebbe a programban a történelmi épületeknek a rekonstrukciója. Tehát, hogyha ezek a műemléképületeknek a homlózata felújítása kerül, akkor visszanyeri ez a főtér azt a régi patinás színvonalát, és azt gondolom, hogy az egy nagyon-nagyon nagy előrelépés lesz a városban. A másik nagy fejlesztés, ugye, hogy két hegy között fog létesülni egy függőhíd, ami egy turisztikai attrakciónak is vehetjük, mert talán Európában a leghosszabb függőhíd lesz. Ez is nagyon sok embert fog ide vonzani erre a környékre. Úgyhogy ezek mind-mind hozzájárulnak ahhoz, hogy munkahelyeket teremtsenek, hogy itt a turisták több pénzt költsenek, és az embereknek az életminősége ezáltal változom. Mi volt az az érték, ami a bortemplom kapcsán, vagy a függőhíd kapcsán, nyilván a történelmi belváros az a maga történelmi értékeivel adott. Mi volt az, ami önöket meggyőzte abban, hogy Sátoraljaújhelynek ezeket a fajta fejlesztéseit érdemes támogatni, hiszen azt tudjuk, hogy itt az önkormányzat több éves távlatban gondolkozik. Ezek összehangban vannak ugye az önkormányzatnak a fejlesztési elképzeléseivel, tehát ezek azért van az elsők között Sátoraljaújhelyen ezek a projektek, mert ezeket előkészítették ezeket. Tehát ez benne volt ahhoz, hogy ez a város ez meg tudjon újulni, hogy ez még életképesebb legyen, még vonzóbb legyen a fiatalok számára és a turisták számára, ezért ezeket a beruházásokat érdemes megvalósítani. Tehát ahogy leszállunk a vonatról, és látunk egy szép impozáns régi épületet, azt gondolom, hogy az teljesen más, mint hogyha most látunk egy elhanyagolt területet, ami lakhatatlan és használhatatlan. Tehát ezek a fejlesztések hozzá fognak járulni a városnak a látogatottságához és a munkahely teremtéséhez. Melyek azok a fejlesztések térségi szinten, amelyek most olyan fázisban vannak, hogy hamarosan hasonló látható eredményei lesznek, mint a sátoraljaújhelyieknek, és mondjuk hasonló volumenűek is? Ahogy említettem, 45 településen lesznek fejlesztések. Az első 10 ugye azok már most elkezdődtek, tehát a Tokaj városában van szintén egy városrehabilitációs program, Tarcolón a kutatóközpont, de ha csak itt a hegyközséget nézem, akkor van egy gyúrtatábornak a fejlesztése, ami már jóvá van hagyva. Tehát a Bóly-Szánton szintén a főutcának a rekonstrukciója, ezek már elindultak ezek a fejlesztések, és ahogy említettem, hogy indul a közútnak a fejlesztése. Nagyon-nagyon fontosnak találjuk azt, hogy itt van egy kerékpárút hálózatnak egy ilyen 25 kilométeres kerékpárút, amit szeretnénk egy kassatokai összekötni. Tehát ez egy olyan attrakció lenne, amit azt hiszem, hogy a mai világban szívesen kerékpároznak családok, és ezt szeretnénk, hogyha ez Kassa és Miskolc, Tokaj között ez megvalósulna. Akkor mondhatjuk azt, hogy az elkövetkezendő hónapok már konkrétan az első kapavágásoknak az ideje lesz? Igen. Az elkövetkezendő esztendőben melyek lesznek azok a legfontosabb feladatok, amelyek ebben a programban megvalósulnak majd?
Hát Sátorai Újhét illetően azt említettem, hogy ugye megy a városrehabilitáció, megy a kötélhíd pályázat, szállásfejlesztésekre vannak, a vállalkozások számára is kinyitunk egy olyan lehetőséget, hogy aki valamilyen szolgáltatást szeretne fejleszteni, ami a turizmussal kapcsolatos, azokat támogatjuk. Nagyon sok olyan szállás, minőségfejlesztési csomagunk is van, amire lehet pályázni a szállásadóknak. Ezek még ebben az évben kiírásra kerülnek, és bízom abban, hogy a következő évben ezek a projektek is elindulnak. Tehát nagyon sok szállás van a régióban, de ahhoz, hogy ezek a mai szintnek, igénynek megfeleljenek, ehhez szeretnénk segítséget nyújtani. Báberer úr, ön szerint a tokai zempléni térségnek mi a legnagyobb értéke? Hát ez a tokai brand, ennek van egy több száz éves múltja. Tehát, hogyha ezt a tokai brandet az imidzsét vissza tudjuk állítani, vagy ezen nagyon sokat tudunk javítani, akkor ez újra ugyanolyan vonzó lehet, mint a régi szép időben. És azt se felejtsük el, hogy Sárospatakon azért lesz egy egyetem. Én azt gondolom, hogy ennek a térségnek az is egy nagyon-nagyon nagy vonzerőt fog a fiatalok számára jelenteni, hogy most már nem csak jó gimnáziumok vannak a térségben, hanem nem lesz egy egyetem is. Tehát ezt én hiszek abban, hogy az itt lévő fiataloknak ez egy hosszú távú perspektívát fog tudni nyújtani. Én nagyon szépen köszönöm, hogy ma egy kicsit beszélgethettünk erről a programról, hiszen nagyon sokan várják már azt, hogy valóban mikor lesz ennek kézzel fogható eredménye, de így hát akkor ehhez közelebb is kerültünk most. Nagyon szívesen. Köszönöm szépen. És akkor természetesen beszámolunk majd a fejlesztésekről, amint elindulnak, például most majd a bortemplomról is. Még egyszer köszönöm szépen, hogy elfogadtam meghívásunkat. Nézőinknek pedig köszönöm a megtisztelő figyelmet, tartsanak továbbra is a Zemplén Televízióval, viszontlátásra!